titolo europeo. Fenn van a kéz! Fenn van a kéz, nyugodtan, nyugodtan, fenn van. Nyugodtan. Fenn van a kezed. Fenn van a kezed. Fenn van a kezed. És vedd! Nyugodtan, hagyj üsse ki. Box, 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 Andrea. Nyugodtan, hagyj üsse ki magát. Andrea. Nyugodtan. Tranquillo. Fenn van a kezed. Fenn van a kezed, fenn van a kezed, és nem kézzel kezed. Bele fog verni. Hagyjad a kezed, és a fogadott combosok okosan előkészíted és mehet rá. Gyorsan, vigyázz, hogy ráverjenek jobbhoz. Buon Andrea. Così, no. Úgy van, azaz. Úgy van, azaz, nem tetszik az neki. Okosan, fenn van a bal kezed. Aspetta, Fenn van a bal kezed. respira. Non sprecare, respira. Nagyszerű, Così, fenn van. box, Andrea. Már eliszálltad, ezt át is csicsokkal! Ezt át is csicsokkal! Azaz, nyugodtan, nyugodtan! Gyere onnan kifele! Gyerek, egy perc van vissza, meg van lába. Okosan, Gyuri, ne idegeskedj! Gyuri, fenn van a kezed! Dai, Andrea, dai! Ne verekedjél vele! Meg lesz a lába! Első lába esik combos, okosan, de fenn van a kezed! Fenn van a kezed, úgy van! Fenn van a kezed! Fenn van a kezed! És mehet a kéz! Fenn van a kezed! Gyurika! Fenn van a kezed! Fenn van a kezed! Menjünk! Péper Zsuli, okosan! Van egy öríves! Meg lesz az lábról a gyerek! Van egy öríves! Messziről! Úgy van! Úgy van! Mert megérik! Ahogy belép, fejre! Fenn van a kezed úgy! Okosan, ne rúgjon! Készítsd elő, Gyuri! De fenn van a kezedbe bele! Látod? Látod, ezekre figyelünk! Jaj, de jó, azaz! Látod a testre is! Ott van, húzhatod egy combos! Van egy combos! Okosan, fenn van a kezed! Termina il primo round. Fenn van az a bal kezed! Nem, látod? Belever jobbosan, fenn van a jobb kezed! Azaz, fenn van! Meg van sírva! Fenn van a kezed! Okosan, fenn van a kezed! Ne verekedj vele, mert belever a jobb csapottal. A jobb kezed legyen fenn. Legyen fenn. Legyen fenn. Balmizé és úgy. Nem kell a külső szombos így elkészíteni. Amikor belép. Azaz, fenn van a kezed. Fenn van a kezed. Fenn van a kezed. Azaz. És akkor mehet most mehet a combos. Úgy van. Fenn van a kezed, Gyuri. Fenn van a kezed. Fenn van a kezed. És mehet rá. Ha legyen egy combos. Fenn van a kezed. Fenn van a kezed, Gyuri. Kicsit majd. Fenn van a kezed, de belever. Úgy van. Nem tetszik neki. Azaz. És mehet megint. Azaz! Gyuri, lépjél vissza! Nem kell! Úgy ilyenkor válasz! Fenn van a kéz, fenn van a kéz! Mehetnek a balegyenesek lassan, és jobb kézben úgy húzod a combust, azaz! Okosan! Látod? Fenn van a kezed, azaz! Mehet is, fenn van a kéz! Okosan! Meg lesz ezt időre! Gyerünk! Kicsit dolgozni! Gancio! Végig fönn van a jobb kezed! Végig fönn van! Szűkebben! Úgy van! Péper Zsuli, okosan! Azaz! Nagyon jó! Ugyanez végig! Ne verekedj vele! Ilyen mehet a kéz! Megvan az a jobb az a combos. Úgy, menjél! Közelről tudod a combos húzogatni, már is van lába, csak fenn van a bal jobb kezed! És ilyenkor ez a tüdőre is megvan, Gyuri! Fenn van a jobb kezed! Ilyenkor mehet a combos! Fenn van, azaz! Ahogy elindul, megy a combos! Fenn van! Gyuri, ilyenkor boxolni akar! Termina il terzo round. Okosan, van két, fönn van, szűken! Mi nem kell, hagyj ő, gyűjti az magát! Szűken, fenn van a fog! Parti col gancio quando è. Ha elindul, egyből fogadó combos! Come alza la gamba, Andrea? Come alza la És gamba? vissza is Blocca il lépsz. gancio. Nem, látod? Nem kell ez, Gyuri, erre vár! Itt rákontrázik! Kontrára vár, látod? Nem is indul el! Una serie di Nem is indul el, készítsd elő, okosan, mehet is, dolgozz, de úgy, hogy fenn van a kezed, oldalmozgás, gyerünk! Alza la guardia. Na most menj le lábra kicsit, úgy, hogy szűken rúg a combos, látod? Mert belever, mehet is, megvan lábra, Gyuri, szűken, Gyuri, ilyenkor szűken. Gyerünk. Látod? Azaz, menjél, dolgozzál! Azaz! Gyerünk, dolgozzál, gyerünk! Fenn van a kezed, fenn van, ellépsz oldalra. Megütöd, ott hagyod!
Nem! Menjél, gyerünk, Gyuri, bal egyenes, megütöd, ott vagyunk. Eljössz onnan, úgy van, megyünk. Most egy combos! Most egy, Gyuri, egy combosra. Combos, egy percig. Azaz! Meg lesz a meg fog le. Jó. Ahogy elindul, rúgd azt, most azt a lábadat ne sajnáld. Gyerünk. Mehet rá a combos, Azaz! Mehet rá, megint gyerünk, hajtsak! Hey! Megint gyerünk, menjél már! És stop, meg! Vai, subito. Dentro! Vai! Menjél, hé! Gyerünk, combos! Gyerünk, Gyuri! Van egyenes combos! Fel van a kezed! Fel van a kezed! Most más, kézzel! Gyerünk, menjél! Fel van a kezed! Nem felegsz vele! Dai Andrea, dai! Così devi fare, Gyuri, csak boxolni akar vele! Szűkkel fel van a kezed! Jön, 10 másodperc! Gyuri, ne verekedj, gyere felé! Ahogy indulsz, most fel van a kezed! Fel van a kezed! Gyuri, forward, te! Terzo round, devo dire che si ripete. Quarto round. Fel van a kezed, és felső combosan nyit, úgyhogy fel van a kezed! Úgy van, és vehet a külső! Ne verekedjél vele! Adesso andremo Vai! Nem van a kezed, ne verekedjél vele! Előkészíted és vehet a combos! Vigyázz! Azaz! Gyerünk, menjél már a basszus! Gyuri, tér! Ne tekél! Azaz! Azaz, Gyuri, gyerünk! Van egy egyenes combos! Úgyhogy fel van a kezed! Nem kell! Előkészít, Gyuri! No, le palle! Ne menjél, hagyd jöjjön ő! Abban húzz bele kettős fedezésbe! Most mehet! Nem van a kezed! Fejlebb, Gyuri! Lábba, belső szó! Nem van a kezed! Fenn a kezed, szűke! Fenn a kezed! Menjél már rá, most! Szépen, fenn van a kezed! Bravo, Lega, bravo, respira. Gyuri, gyerünk, Poi lo gancio destro. Gancio destro. Azaz, úgy van! Dentro. Andrea, box, 10 secondi. Nézd, Andrea, belső box. combosba a lábad, értem már a kezed! Mozgass meg kézzel! Rientra subito. Stop. Finisce il quarto round. Quinto round, quinto ed ultimo. És mehet is ne boxolja vele, Gyuri! Ne boxolja vele, ilyenkor mehet is a cúm! Stop! Vai, subito, tira la colonna. Dai, sotto! Vai! Fel van a kezed! Az a szép volt! Ezt megfog! Egyet! Egy-két, Gyuri, egy tér! Csak egyet térdel! Egyet térdel! Menjél már rá! Van egy egyet combos, gyerünk, vigyázz, fel van a kezed! Menjél már! Menjél már rá! Menjél már rá, hajts csak, hajts csak! Combos, Gyuri! Combos! Megint! Van egy egyet combos, menjél már, ne hagyd ott! Azaz, ne hagyd ott, menjél! Azaz, menjél! Úgy van, menjél! Menjél, Gyuri, menjél! Menjél már, combos neki! Menjél, megint, gyerünk! Péper, Gyuri, hagyd meg! Hagyd meg, menjél, Gyuri, van egy egyet combos! Menjél már! Menjél, Gyuri! Combos!
terzo al limite. Bravo Andrea! Titolo europeo, K1 Style, con verdetto unanime ad Andrea Precipite. Grazie naturalmente ai organizzatori, grazie al pubblico e alla seconda edizione di